A mi számunkra a rendszer attól nem változik meg, hogy új képviselők ülnek majd a parlament padsoraiban. Attól sem változik meg, hogy új miniszterek állnak a tárcák élén. A rendszer a mi számunkra attól változik meg igazán, ha a változások a munkahelyeinken, a lakóhelyünkön és az iskoláinkban is megtörténtek. Orbán Viktor, aki elsőként érkezett az eseménynek otthont adó Gellért szállóba, korábban nem titkolta, hogy egyre szorosabb kapcsolatát a kisgazdákkal a kényszer szülte. A több heti egyeztető tárgyalások után azonban már úgy írta alá a két pártelnök a dokumentumot, mintha mindig is azonosan gondolkodtak volna a közös kormányzás elveiről. Azt kell mondanom, hogy ez a megállapodás a Fidesz-Magyar Polgári Párt számára fontos, és a kölcsönös bizalom alapján megkötött megállapodás. Nagyon régen nem volt olyan kormány Magyarországon, ami annyit tett volna a nemzeti összefogás érdekében e szempontból, mint a Fidesz-MDF kisgazda kormány. A pártoknak gyakrabban kell konzultálniuk, együttműködniük bizonyos belpolitikai kérdésekben. Ezt a Fidesz már meg is tette, amikor hivatalosan is kifejezte együttműködési szándékát a kereszténydemokratákkal. Mindenek előtt szociális, karitatív területen, valamint a határainkon túli magyarság ügyében. Csak akkor lehet a Magyar Szocialista Párttal a jövőről bármiféle együttműködésről, az egyébként szükségesnek látszó összefogásról beszélni, hogyha szemben az 1990-et megelőző 40 valahány évvel legalább az elmúlt 8 évről számot tesznek, megvallják a bűneiket, és meg is bánják, és kérik az önök bocsánatát. És akkor jönnek ők, a most még koalíció győzedelmeskedik.